Zsán! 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 Azt mondta, hogy ma felhív. Mindig ezt csinálják. Egy hete, hónapja ígérte. Már 3 éve. Thomas, a telefon. Parancsoljon, uram, a telefon. Zsán! Csorog a telefon, Zsán! Hozza már azt a telefont! Zsán! Tudtam, hogy hívni fog, tudtam, hogy ő lesz. Halló? Hello, darling. Azon tűnődtem, lenne kedve eljönni velem a november 21-i gólyabálba. Hát ezt meg kell néznem a határidőnaplomba. Egy pillanat. Zsán! Telefon! Nem! Mi az? Határidőnapló! Most! Azonnal! Zsán! Kapcsoljam a határidőt. Halló? Azt hiszem, sikerül beszorítanom a jövő heti programtervembe. Szívem örömmel teli a hír hallatán. Megtiszteltetés. Lord von Fülek, hányra kívánja küldeni értem a hintót? 8-ra megyünk nyitásra. Tökéletes. Viszhal, kedves. A viszont hallásra, drágám. Thomas, hozd a bulikát. Már is hozom, uram. Uram, a zene. Találkozzunk november 21-én 8 órakor a Gólyabálon.